videó azoknak szól, akik nem szeretnék elolvasni a Maze Runner előzmény köteteit, de tudni szeretnék, hogy miről szólnak. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb könyvekről és filmekről beszélünk. Ma kivételt teszünk, két nem legjobb könyvről fogunk beszélni. James Dashner Maze Runner trilógiájának, vagy útvesztő trilógiájának a két előzmény kötetéről, a Halálparancsról és a Last Code-ról lesz szó. Ez a videó azoknak szól, akik ezt a két könyvet nem szeretnék elolvasni, de mégis kíváncsiak rá, hogy mi történik bennük. Ezzel mi is így voltunk, de mégis elolvastuk őket. Igen, mivel nekünk még senki nem mondta el, hogy mi történt. Így van. Úgyhogy szívesen megtudjátok, hogy miről szólnak, és nem kell végigvergődjétek magatokat 700 oldalnyi szaron. Végig szenvedni, igen. Jó, hát kezdjük a Halálparancsal. Ugye ez volt Az első könyv, ez 13 évvel az eredeti Maze Runner trilógia előtt játszódik. Ezt a történetet tulajdonképpen össze lehetett volna foglalni 30 oldalba. A Szilvi nagyon szépen kifejezte, hogy mi történt a könyvben. Ettek, ittak, aludtak, mentek, álmodtak. Azzal kezdődik az egész könyv, hogy ugye megtörténik a napkitörés, és akkor ez árvizeket okoz, meg mindenféle ilyen katasztrófákat, és az emberek a hegyekben menekülnek, és megismerkedünk a úgymond főszereplőkkel, Markkal, Alekkel, Lanával és Tinával, és egy bergből ilyen mérgezett nyilakat lőnek rájuk, amiben a kitörés vírus van benne, csak ők ezt akkor még nem tudják, és aztán elindulnak. Igen, megpróbálják megkeresni, hogy kik voltak azok, akik ezt az egészet elindították, és látják, hogy azok, akik a mérgezett nyilakból kaptak, azok meghaltak nagyon hamar, és ezért ők felkapaszkodnak erre a bergre, amelyik repül visszafele a bázisra, de aztán lezuhannak, és megpróbálják kitalálni, hogy honnan jött, és odaindulnak el. És az egész 327 oldal arról szól, hogy mennek. Beérnek egy ilyen kis faluba, ahol vagy mindenki meghalt, vagy mindenki elmenekült, és ott találkoznak egy kislánnyal, aki Didinek hívnak, és állítólag ő is elkapta ezt a kitörést, ezért hagyták ott, és magukkal viszik. Én nagyon untam a sztorit. De aztán a vége fele kiderül, hogy a kislány immunis, ezért nem kapta el a kitörést, és ezért is nem változott át ilyen zombivá. Budjantá. Igen. És aztán a végén ez a kislány lesz Tereza. És ennyi a könyv. Karakterek ismét eléggé egyszínűek voltak, nem igazán voltak személyiségeik, semmilyen, nem tudtunk kapcsolódni hozzájuk. Mire érdekelt volna bennünket, hogy mi lesz velük, általában meghaltak. Nagyon utáltam a fejezeteket, mert nem volt semmi értelme, hogy miért kezdjen új fejezetet, mert ugyanott kezdődött, mint ahogy a másik végződött. Egyszerűen túl hosszúra volt nyújtva a történet. Hát ezt 30 oldalba gyönyörűen le lehetett volna írni, akár egy előszóként mondjuk a következő könyvhöz, ami a Last Code. Ugye a Halálparancs az 13 évvel az egész történés előtt játszódik, a Last Code pedig közvetlenül a Maze Runner első része előtt játszódik, tehát itt ismerhetjük meg, akkor ennek is foglaljuk össze a történetét, itt ismerhetjük meg az útvesztő trilógiának a szereplőit, Thomást, Minhót, Newtot, Elbit és a többieket, és ez az egész arról szól, hogy ők már a veszetnél vannak, aki ellenszert keres erre a kitörés vírusra, és ezt úgy próbálja elérni, hogy azokat, akik immunisok, azokat különböző ilyen kínzásoknak vetik alá gyakorlatilag. Tehát építenek a föld alatt két útvesztőt, amik őrületes pénzekbe kerülnek. És történetesen véletlenül egy két óriási nagy barlangban kapnak helyet, ami két óriási nagy barlang, csak véletlenül ott terem a két több négyzetkilométer széles föld alatti barlang, amik véletlenül pont egymás mellett vannak, és véletlenül pont ugyanakkorák. Igen. És ezt az egész útvesztőt két 10 éves gyerekkel megtervezze. Vagyis Tereza és Thomas, igen. Igen. Meg Alice, meg Rachel. Meg Alice, meg Rachel. Tehát ez így abszolút logikus eddig, nem? Párbeszédek ugyancsak eléggé kezdetlegesek voltak. Dashnernél természetellenesebb párbeszédeket én még nem olvastam, esküszöm. És akkor ugye megnyitják az útvesztőket, beküldik a gyerekeket, ugye az egyik csoportba a fiúkat, a másikba a lányokat, és ott figyelik őket, hogy élik túl, hogy mit csinálnak, hogy reagálnak a síratókra, meg ilyesmik. Ami amúgy eléggé érdekes, mert nem tudom, hogy mit akarnak ők ezzel ott konkrétan
megmérni, meg megvizsgálni, de mindegy. Tehát logika az nincs benne egy gram se. Nem igazán, tehát nem mindegy. És utána ugye ott van Ava Page, aki már a Maze Runner trilógiában a Bessettnek a kancellárja volt. Itt megtudtuk, hogy ő úgy jutott ehhez a címhez. Megmérgezte az előző kancellárt, beadta neki a vírust, és így átvette úgymond az uralmat a Bessett felett. És Thomas rájött, hogy igazából a Bessett volt az, aki ezt az egész vírust megtervezte és megvalósította, mivel azt akarták elérni, hogy az emberiségnek a nagy részét kiírtsák, hogy Hát, hogy jusson mindenkinek elég élelem. Úgy tervezték el, hogy ez a vírus megsemmisíti önmagát egy idő után. Igen, hogy mindig minden átadással gyengébb lesz. Nem úgy sült el, világjárványt okoztak vele, és Thomas erre rájön, és ezért be akar menni ő is az útvesztőbe, hogy kihozza a barátait, viszont nem akarja, hogy az ő emlékeit kitöröljék az agyából, és ő úgy megy be azzal tudattal, hogy neki nem fogja kivenni a memóriáját, de viszont az utolsó pillanatban Ava Page ad neki egy ilyen teát, azt hiszem, igen, amiben altató van, és elkábítják. Kitörlik a memóriáját. Thomas már az Útvesztő trilógiában sem az eszéről híres. És az előzmény ezt ugyancsak megerősíti, igen. Igen, és az egyetlen igazi olyan meglepetés, amit kaptunk ebből a könyvből, az, hogy megtudtuk, hogy Aris és Teresa végig a Bessettnek dolgoztak, és végig úgy voltak bent az útvesztőkben is, hogy folyton tudták, hogy mi történik, tudatában voltak, hogy mi történik, és tudtak a Bessettel kommunikálni. Tehát ők végig spiclik voltak igazából, patkányok. Mert a trilógiában is világos volt, hogy ottan ők biztos neki dolgoznak. Tehát mind a két könyv teljesen biztosra megy, nincsenek új információk úgy igazából. Minden csak olyasmi, amit már a trilógia végére úgy is megtudunk, csak egy kicsit el van magyarázva, hogy na mégis hogy volt, de hát gyakorlatilag nagyon-nagyon kevés új dolog derül ki, nagyon biztosra játszott. Az írásmód ugyanolyan gyerekes volt, mint az első 3 könyvben, a Maze Runner trilógiában. Semmit sem fejlődött. Láttam egy interjút Dashnerrel, ahol ő bevallja, hogy az első útvesztő könyvet nagyon sok kiadó visszautasította, és nagyon sokszor át kellett írja, nagyon sokszor újra kellett írja. Ennek köszönhető az, hogy az az egyetlen olyan útvesztő könyv, amik még elfogadhatóan van megírva. Igen. Mert addig szivatták, amíg meg nem írta normálisan, és utána, amikor megvolt a szerződése, akkor valószínűleg a többi könyvvel már nem bajlódott ennyit, hanem úgy leírta, ahogy ő gondolta, a kis szerencsétlen tök egyforma karaktereivel, akik mint a klónozva lettek volna, akiknek nem volt hátterük, nem volt érzéseik, mindenki ugyanúgy beszélt, kivéve Jorgét a muchachoval, aki mindig azt mondta, hogy muchacho, meg Hermano. Ez volt az egyetlen különbség. A többieket abszolút nem tudta az ember megkülönböztetni. Engem annyira irritált, hogy az a beszédük, hogy egy orvos, normálisan egy orvos ugye úgy beszélne, mint egy képzett ember, mint egy ilyen magas fokon beszélne. Igen. És pont ugyanúgy beszéltek, mint egy 10 éves gyerek. Mint ahogy Thomasék beszéltek. Meg olyan szavakat használtak, hogy volt például az egyik szó a könyvben. A budjantak zónája, vagy nem tudom, hogy mondták neki. Igen, meg a muncsik. Meg a muncsik, tehát akik az immunisok voltak, azokat muncsiknak hívták a tudósok. Igen, tehát könyörgöm. Még a gyerekeknél megérthető volna, hogy azok úgy hívják őket, mert gyerekek, de hát a tudósok azok nem úgy hívják, vagy a halálzóna, vagy hogy mondták neki, az egyik zónának. Megsemmisítési zóna. Igen, tehát. A másik meg, hogy amikor ezek bekerültek az útvesztőbe, a gyerekek, akkor ők a siratókat siratóknak nevezték. Honnan tudták, hogy siratóknak hívják őket, mikor a kintiek nevezték el őket siratónak, vagy a késlegyeket késlegyeknek nevezték. Az emlékeik ki voltak törölve, és ezekről a dolgokról meg amúgy sem lett volna, hogy honnan tudjanak, mert ezek el voltak tőlük titkolva. De ezek a késlegyek is, ezt a tudós soha nem nevezni egy késlégynek. A tudós, hogy olyan nevet adna neki, hogy B30X nem tudom hanyas modell, vagy nem tudom. Persze. Tehát nem késlégy. Hát nem tudom, egy tehetséges 10 éves szerintem jobban megírta volna ezt a 2 könyvet. Szóval mi elolvastuk, átverekedtük rajta magunkat, és nektek már nem kell. Szívesen. Szilvi, te mint hardcore Maze Runner rajongó, mit szóltál a 2 előzménykötethez?
Hát jobbat vártam igazából. Hát a második könyv még egész okéus volt a sztori, de az első annak egyáltalán nem volt semmi értelme. A másik dolog, amin nagyon csodálkoztam, hogy az összes internetes könyves oldalakon elég jó értékeléseik voltak a könyveknek. Tehát ilyen 4 csillag a Goodreads-en, ha jól emlékszem, és annak ellenére, hogy voltak azért jó néhányan, akik odaírták, hogy gyerekek, ezek a könyvek nagyon gyengék, nagyon gyengén vannak megírva, a karakterek hiteltelenek, a párbeszédek egyszerűen természetellenesek, és nincs logika az egész sztoriban. De sokaknak tetszett csak azért, mert előzmény volt, és kíváncsiak voltak, hogy mi történik. Akkora volt már a rajongó tábora az egész Maze Runner franchise-nak, hogy az emberek egyszerűen csak tudni akarták, hogy mi történik, és nem érdekelt őket, hogy az jól van megírva, vagy nem. Nekem van egy olyan érzésem, hogy a filmek is sokat tettek hozzá, hogy megnőjön ez a rajongói tábor. Persze, mert a filmekben azért nagyon sok minden ki volt javítva. Bár mindent nem lehetett ott se kijavítani. Én csak azért vagyok fenn, mert láttam a filmeket. Csak úgy mondom. Tehát a könyvek inkább elvették a kedvet tőle, igaz? Igen. Egyet megígérhetünk, nem fogunk több Dashner könyvet olvasni, az már egyszer biztos. Velünk pedig találkozhatok legközelebb is itt a csatornánkon, addig is ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megnyomni a csengőt és kommentelni is. Illetve követhettek minket Buy Me a Cafén, TikTokon, Instagramon, Twitteren hallgathatjátok a podcastunkat is, és tartsatok velünk a következő videónkban is. Üdv a családnak, legyetek jók, sziasztok!